Tiszteletes szeretettel köszöntök minden kedves nézőt, meg természetesen köszöntöm azt a maroknyi kiskutasi embert, aki eljött kíváncsiságból. Egy nagyon értelmes dolog mentén gyűltünk össze. Kiskutasra vagyunk Zala megyében, ez Zalaegerszegtől észak-nyugatra található mindössze 4,1 km az elkerülő úttól, és ez egy szívemhez is közel álló település, meg hát 2006 óta én vagyok a polgármester itt, és nagyon-nagyon fontos volt mindig egyébként az a gondoskodás, amit próbáltunk megvalósítani itt a településen élők egészségével kapcsolatban. De van ennek egy sajnálatos, bár az idő megmutatta, hogy egy hasznos momentuma is, hogy az itt működő Stroke Info alapítványnak az elnöke, miután 2016-ban agytörzsi stroke-ot szenvedtem én is, és stroke túlélő vagyok, a kórházban, azt hiszem a harmadik kórházban, amikor az Országos Orvos és Rehabilitációs Intézetben megkeresett és megtalált Sarkadi Gabriella, az alapítvány elnöke, és már akkor eldöntöttük, hogy ez a budapesti országos alapítvány székhelyéül Kiskutast fogja választani. És így is döntöttünk, nagyon helyesen döntöttünk, rengeteg közös munkánk van, ami legfőképpen abban nyilvánul meg, ami mindenki által elérhető, tehát nem csak a stroke túlélők által elérhető egyedülálló szolgáltatás, amit harmadszorra 2024-ben végeztünk el, egy szűrés volt. Volt egyszer 2019-ben, 2022-ben és most június 2-án 2024-ben harmadszor. Mindhárom alkalomkor éltünk azzal a nagyszerű adottsággal, hogy van egy képviselőtársam, most már sajnos azt kell, hogy mondanom, hogy volt képviselőtársam, de mindjárt ez a történet se lesz olyan borús, aki 2006 óta velem együttműködik a falu javára, és ő belgyógyász szakorvosos, geriáter is. Így aztán, amikor arról gondolkodtunk, hogy hogyan lehetne szakszerűvé tenni egy egészségügyi szűrést, akkor nem volt kérdés, hogy nagyné dr. Tóth Margit belgyógyászt kérjük erre a munkára fel. És most azért gyűltünk össze, és azért kérek egy órányi figyelmet tőletek, érdekes lesz szerintem, mert ez a falu szűréssel, ami egy modern szóval élve pilot program, ennek az eredményeivel kapcsolatban és a szakmai konzekvenciák levonásával kapcsolatban a Margit doktornő rövid összegzést fog adni nekünk, érdekes, nagyon érdekes momentumokkal. Csak miért, hogy lőjem az ő dolgait, van ennek egy nagyon jó oldala, a jó oldal az, hogy ez egy pici falu, de ez a pici falu az átlagosnál jóval tájékozottabb, jóval tanultabb és jóval műveltebb polgárokból áll. Kevesen vagyunk, 200-210 vagyunk bejelentkezve, de egyébként többen élünk egy picivel itt. És nagyon jónak mondható, nyilván itt is vannak nagy hibák, meg kicsi hibák, de igyekszünk elhárítani, de azért jónak mondhatók a közszolgáltatások. És nagyon érdekes, hogy ha onnan nézem, hogy egy nagyszerű vizsgálat, nagyszerű szűréssel, aminek az értéke is elég tetemes, csak 40% jött el a faluból, ez szomorú. De hogyha egy városi nagyságra vetítem, például a megyeszékhely Zalaegerszegre vetítem, ahol jó indulattal 60 000-en vannak, azért ez egy olyan arány, mint hogyha 20-25 000-en egy szűrésen megjelentek volna az Zalaegerszegen. Ha meg így nézem, akkor ez egy nagyon jó adat. Az volt a tervünk, hogy egy fehér könyvet adunk ki, ami tudományosan is alátámasztott, valid, tehát statisztikai szempontból egy szakmai anyag, de ehhez 50% részvétel plusz egy fő kellett volna.
Mielőtt lelőném az összes poént és érdekességet, ezzel az előszóval szeretnék tanulságos néhány percet vagy egy órát kívánni nektek. Ez egy érdekes kezdeményezés. Én úgy tudom egyébként, hogy országosan is egy ilyen mélységű szűrés, mint kezdeményezés meglehetősen ritka. Nem teszünk le erről a hagyományra és szokásról, és addig fogjuk csinálni, amíg el nem érjük az 50% plusz egyet, és akkor átadnám a szót Bejlógyász asszonynak. Jó napot kívánok! Szeretettel köszöntök mindenkit, aki megjelent ezen a tájékoztató megbeszélésen. Én rögtön azzal kezdeném, hogy jó pár statisztikai adattal megterhelném a társaságnak az elméjét. A beszámoló az tulajdonképpen a 2024. június 2-i szűrési napról szól, de ahhoz, hogy megértsük ennek a szűrésnek a fontosságát, lényegét, nagyon sok egyéb információra is szükség van. Kezdem a magyarországi összhalálozási adatokat, amit KSH adatokból gyűjtöttem ki 2023. októberétől 2024. szeptember 30-ig, tehát teljesen friss adatok. Átlagban havonta Magyarországon 10.339 fő hal meg, naponta ez 340 főnek számít, és hogyha megszorozzuk az egy évben elhunytak, tehát ezt az arányt az egy évre, kiszámítjuk az egy évre elhunytak számát, akkor 124.073 főt kapunk, tehát egy fél Győr városnyi lakosság hagyja itt ezt a világot évente Magyarországon. Nagyon érdekes a nemeknek az aránya. Ugye mindenki úgy tudja, hogy a nők tovább élnek, a férfiak rövidebb ideig, ennek ellenére, de ezt majd magyarázza a statisztika, hogy miért így van, a nők halálozása magasabb, havonta 5275 nő hal meg, ez napi 173 főre jön ki átlagba, férfiaknál alacsonyabb a halálozás, 5064 főre jön ki, és naponta 167 főre. De már is tudjuk ennek az okát, ugye a nők sokkal tovább élnek, többen is vannak, tehát a lakosság arányosan majdnem 2/3 nő a lakosságnak, és csak 1/3 a férfi. Tehát ezért kisebb ez az halálozás, tehát kisebbnek látszik, ugyanakkor tételekben meg sokkal több. Mértük a vérnyomást, mértük a pulzust, a vércukrot, a koleszterin szintet, az összkoleszterin szintet, a triglicerid szintet, ezeket a vércukrot, összkoleszterint és a trigliceridet tesztcsikkal és Vive készülékkel az EKG-t is mindenkinek elkészítettük. 2022-ben ezen kívül még egy csomó minden mást is néztünk, tehát testarányokat, így súly, magasság, BMI index, demenciateszt, mellkas körfogat, kilégzéskor, belégzéskor, nyugalmi állapotban, ugye itt arra is kíváncsiak voltunk, hogy mekkora a mellkas kitérés, mert ez most csak egy kis apró nüanszként említem, hogyha valakinek 2 cm-en belül várható a mellkas kitérése, az olyan rossz légzési technikával és kardiovaszkuláris rendszerrel és mozgásszervi rendszeren működik, hogy a várható oxigénhiány, tehát hipoxia miatt 2 éven belül meghal az illető. És ez egy annyira minimálisan egyszerű vizsgálat, amit bárki bárhol otthon meg tud csinálni saját magának. Az volt a centiméteres. Igen, az volt a centiméter, hogy mértük a melkaskört, ugye? Néztük a haskörfogatot, nagyon-nagyon fontos. A kardiovaszkuláris halálozásnak egy nagyon fontos tényezője a haskörfogat. Ha a hasi zsír mennyisége magas, jóval nagyobb, 10-szeres a halálozás veszélye, mint hogyha nincs hasi zsír. Tehát ezek ilyen kis apróságoknak tűnnek, és ezt mindenki otthon meg tudja magának csinálni. Lakosság eredményei fentiek tükrében 2024. június 2-i szűrés alapján 26 férfi volt, ez 59%-ot tett ki,
és hát természetesen akkor a maradék 18 fő volt a nő, akik 41%-ot képeztek. Na most itt viszont azt kell, hogy mondjam, a férfiak sokkal érdeklődőbbek voltak, mint a nők, pedig ez általában országos statisztika szerint lényegesen fordítva szokott lenni, és úgy, hogy 2/3 szokott a szűrésen nőknek megjelenni, és csak 1/3 férfi. Tehát itt azt kell, hogy mondjam, hogy a férfiak egészségügyi, a megjelent férfiak egészségügyi kvalifikáltsága és egészségügyi igénye sokkal magasabb volt, mint átlag országos lakosét nézve. Na akkor egyenként sorolom fel, hogy mit néztünk, mit vizsgáltunk, és milyen eredményeket kaptunk. Az oxigén szaturációt ugye újbegyből néztük elsősorban, illetve a VIVE készülék alapján szintén újbegyből megállapítva. Itt a normál érték az 90% felett jó, de igazság szerint akkor tekintjük teljesen korrektre, hogyha az 94-95% fölött van, és hát szinte nem volt kivétel, mindenkinek ilyen magas értéke volt, talán egy esetben néztünk 92%-ot, az összes többi az lényegesen magasabb érték volt. A második érték, amit néztünk, az a vérnyomás volt. Ugye normál esetben WHO meghatározás szerint a normál érték a 140/80 higany milliméter. Akár egyik, akár másik érték magas, már magas vérnyomásról, azaz hipertóniáról beszélünk. Nőknél 3 főnél találtunk szisztolés határértéket, ez azt jelenti, hogy ilyen 140-es, vagy a fölött volt az értéke, de nem volt túl magas, tehát 150-nél megállt ez a szisztolés érték, és 2 főnél pedig egy nagyon minimális diasztolés emelkedést találtunk, ami azt jelenti, hogy 90 higany millimétert elérte, vagy attól egy csöpnyivel, egy hajszárnyival magasabb volt. Tehát ezt már magas vérnyomásnak kellett titulálnunk, de mindegyik főről tudott volt, hogy magas vérnyomás betegsége van, szed is rá gyógyszert. Elképzelhető, hogy ezek a határérték, nüansz áttépések csak fehér köpeny effektusnak számítanak, tehát ez azt jelenti, hogy izgult az illető, azért, mert vérnyomást mértek meg. Több esetben egyébként megtettük, ugye, hogy visszamértük az illetőnek a vérnyomását, és majdnem korrekt értékeket kaptunk. Volt, akinek csak a második, harmadik alkalommal, de korrekt értékeket, normál értékeket kaptunk. Tehát friss, magas vérnyomás beteget nem találtunk nők között. Férfiaknál 4 fő volt olyan, akiknek mind a szisztolés és mind a diasztolés értéke nagyon magas volt, és hát ezek közül volt egy irtózatosan kiugró eset. Az illető elmondta, hogy tudott a magas vérnyomása, tudja, hogy komoly beteg, de ő neki nem csak a vérnyomása, hanem szinte koleszterinen kívül szinte mindennel probléma volt, akármit mértünk. Itt valószínűleg rossz volt a beállítás, megkockáztatom, hogy az illető sem rendszeresen szedte a gyógyszereit, amit előírtak neki, és nem annyit, amennyit. 5 főnél csak a szisztolés érték volt magasabb, tehát itt azért már látszik a nemekben az arány, ugye, hogy a nőknél az éppen hogy vagy normális, a férfiaknál meg már eleve több a beteg, ugye? Tehát maximum 1-3 higany milliméterrel ugrottuk meg a 140 higany milliméter, de ezeknél az embereknél a triglicerid szint is magas volt. Tehát rájuk már nagyon-nagyon vigyázni kell, mert fokozott a kardiovaszkuláris kockázatuk. Illetve 1 főnél csak a diasztolés érték volt nagyon magas, és ő neki az EKG-ja is kóros volt. Tehát ilyen esetekben azért mondtuk, hogy el kellene menni házi orvoshoz, vissza kell menni a kardiológusához, illetve az egyéb kezelőorvosához. Pulzus következik, amit még mértünk. Nőknél mindössze 2 esetben volt szapora pulzus, és ebben egy esetben a hölgynek a szisztolés vérnyomása is magasabb volt, és nála a vércukor is emelkedett szintet mutatott, de sem a vérsírok, sem az EKG nem mutatott eltérést.
Valószínűleg a testalkatából kifolyólag és egy komplex anyagcsere zavar állhat a háttérben. Ezt úgy hívjuk, hogy metabolikus szindróma, és későbbiekben szoros ellenőrzését javasoltuk házi orvos, kardiológus és szakorvosok által. A másik hölgy mindössze a pulzusszám volt egy kicsit magasabb, de minden más értéke jó volt. Itt állhatott a háttérben izgalom, de mindenképpen javasoltuk a házi orvosnál való jelentkezést, hogyha ez tartósabban és húzamosabban fennáll, ugyanis a magasabb pulzusszám az egyéb betegségeknek, például pajzsmirigy túlműködésnek is lehet a jele. Zala egy kifejezetten jódhiányos terület, és rendkívül sok a pajzsmirigy betegeknek a száma. Külön beszélhetünk strúmásokról, ez működhet normálisan, működhet túl, működhet alul, de strúma nélkül is működhet rosszul a pajzsmirigy, túl vagy alul, és nagyon gyakori a Covid óta, azt ki kell emeljem nagyon, a Hashimoto autoimmun pajzsmirigy gyulladásoknak az aránya, amik szintén járhatnak normális hormontermeléssel, alul vagy túltermeléssel, és ezek mind rontják a kardiovaszkuláris betegségeknek az előfordulását, és hát gyakoribbá válhat mellettük. No, a férfiaknál pulzusban egy főnek volt mindössze magas a pulzusszáma, de itt a diasztol és vérnyomás is nagyon magas volt, a triglicerid és az EKG sem volt rendben. Tehát ugyanazt az embert említem itt mindegyiknél, mert ugye ott mondtam, hogy volt egy olyan ember, akinek gyakorlatilag semmi nem volt jó, tehát ugyanaz egy ember kiütközik, az az egy férfiú. Vércukor. Itt normál értéknek a 3,9 és a 6 millimol per liter értéket kell tekinteni. Az új WHO előírás szerint a 3,9 alatt már hipoglikémiáról beszélünk, ez aki cukorbeteg, azoknak nagyon fontos. Ugye régen 3,5 volt ez a határ, tehát ezt most húzták föl 3,9-re, ugyanis a statisztikai adatok bebizonyították, hogy bizony magasabb értékkel is nagyon csúnyán lehet hipoglikémiázni, és ugyanazok a tünetek jönnek. Én most magamat felvállalva mondom, én is cukorbeteg vagyok, és én bizony 5,2-vel is tudok hipoglikémiás tüneteket produkálni nagyon durván. Nagyon durván. Jó, tehát ezeket az értékeket muszáj volt lejjebb szállítani. Csökkent szénhidrát toleranciáról akkor beszélünk, hogyha cukorterheléses vizsgálat történik az illetőnél, és a vércukor érték éjgyomorra 6,1 felett van, de nem haladja meg a 11,1 millimol per liter értéket. Cukorbetegségről, egyértelmű cukorbetegségről akkor beszélünk, hogyha az éjgyomri értéke már eleve magasabb az illetőnek 3-szori méréssel, mint 7,1 millimol per liter, vagy cukorterhelésre 2 óra múlva 11,1 millimol per liter feletti értéket kapunk. És erre is volt példánk itt a szűrésen, és mindjárt ezt is mesélem. Jó? Tehát a vércukor vizsgálatnál a nőknél egyetlen egy szemeltérést találtunk, rettentő magas volt az illetőnek, 11,6-os volt a vércukra, és nem volt ismert, és nem volt tudott a betegsége. Kértük a hölgyet, egy fiatal hölgy volt, kértük a hölgyet, hogy mondja el, mit evett, és kiderült, hogy nagyon bebarackozott, nem pálinkázott, bebarackozott, illetve sok pogácsát evett, tehát nagyon nagy volt a szénhidrát terhelése, és akkor azt kértük, hogy 2 órán keresztül semmit ne egyen, ne igyon, és megnézzük újra a szintjét, tehát 2 órás koplalás után megnéztük a vércukor szintjét, ami teljesen normális 5,6 millimol per liter volt. Tehát azt kell mondjam, hogy ha 11,1-et elhaladt a hölgy, mert ugye a terhelése megvolt, de 13,1-et nem érte el, akkor ez egy csökkent szénhidrát tolerancia. De hogyha ezt többször megnézzük, lehet, hogy vannak kiugróan magasabb értékei is, tehát őnek rendszeresen meg kell csinálni ezt a vércukor terhelést, és nagyon oda kell figyelni, mert ő belőle biztos, hogy pár éven belül cukorbeteg lesz. És akkor visszakérdeztünk arra, hogy a terhesség alatt mi volt, ez nagyon-nagyon fontos,
mert létezik ilyen, hogy terhességi vagy gesztációs diabétesz, és kiderült, hogy ott is már eleve magasabbak voltak az értékei. Meg a szőlő nagyon jó, a viszécukor. Igen, nem, hát az nagyon. A szőlő és a banán, ez azt a kettő a szőlő, gyilkos. az nagyon Igen, jó. tehát a szőlő és a banán, ez a két leggyilkosabb gyümölcs, ami nagyon gyorsan és hirtelen megemeli a vércukorszintet. Így van. Jó, tehát akkor ezt most megjegyeztük, hogy mi a csökkent szénhidráttolerancia, mi az igazi cukorbetegség kritériuma, és hogy ezt hogy kell kontrollálni. Ugye, és hogy rendszeresen szűrésre kell bizony járni. Többen azt is elmondták, a férfiakra áttérve, hogy ismert cukorbetegek, és ennek ellenére mindenkinél jó értékeket észleltük. Tehát a férfiak itt megint egészségtudatosabban étkeztek. Vagy azért, mert már eldöntötték magukba, hogy ők ezt betartják, és a kedves nejük, feleségük is így állt neki főzni. Tehát ez nem csak egy embernek a dicsősége, hanem a feleségé és a családé, mert az egész családra is úgy főz az illető. És ezzel védik a többi családtag egészségét. Ez nagyon fontos. Térjünk át a koleszterinre. Na, akkor mondjuk azt, hogy az összkoleszterin szint normális, hogyha az értéke 5,2 millimol per liter alatt mozog. De ezt is tovább osztjuk, attól függően, hogy az illetőnek vannak-e egyéb betegségei. Alacsony kockázatnak akkor mondjuk, hogyha nincsenek társbetegségei, csak ennyi a szintje, vagy kicsit magasabb, akkor azt mondjuk, hogy ez egy kockázati tényező a kardiovaszkuláris megbetegedésre, de ha csak ez van önmagában, akkor ez még egy alacsony kockázatnak számít. Persze nézzünk el hozzá a szkórtáblázat alapján, amit elmondtam, a testsúlyt, a szisztolés vérnyomást, és az életkort, meg a dohányzást is, mert ez így magában nem sok mindent mond. Közepes kockázatú a koleszterin szint emelkedés akkor, hogyha az értéke 5,2 és 6,4 millimol per liter között mozog, és nagyon magas a kockázat akkor, hogyha 6,4 millimol per liter fölött van. Most akkor ennek alapján nézzük meg, hogy itt mit találtunk. Nőknél fantasztikusan jó eredményeket találtunk. Mindenkinek határérték alatt volt a koleszterin szintje, az összkoleszterin szintje. És 10 olyan nő volt a 18-ból, akinek olyan alacsony volt a szintje, hogy a gép meg se tudta mérni. Tehát kiírta, hogy low, tehát alacsony az értéke. Tehát egyszerűen bemérhetetlen volt a szintje. A férfiaknál is ugyanilyen jó volt ilyen szempontból, tehát mindenkinek határérték alatt volt a koleszterin szintje, de csak 2 pasinak volt olyan értéke, hogy nem tudta a gép megmérni. Tehát ilyen szempontból a főzési technika, a táplálkozás összetétel az viszonylag jónak mondható. És akkor hát nézzük, hogy mi az, ami rossz lehet, amit nem tudunk nézni tesztcsikkal mi. Lehet, hogy van rá készülék, nem tudom, Gabi, LDL koleszterin tesztcsikmérés nincsen, ugye? Tehát az csak laboratóriumi körülmények között lehet megmérni, de igazság szerint azt kellene néznünk az összkoleszterinen belül, hogy mennyi a rossz koleszterinnek az aránya, ez az LDL koleszterin, és mennyi a védő vagy jó HDL koleszterinnek az aránya. Ugye az lenne jó, hogyha a HDL koleszterin minél magasabb lenne, legalább 1,2 millimol per liter fölött, tehát a minimum határ az 0,9. Az LDL koleszterinnél pedig le kellene szorítanunk a mértékeket, és itt gyakorlatilag az van, hogy a magas kockázatú egyéneknél azt mondjuk, hogy normálisan azt mondjuk, hogy 2,4 alatt legyen az értéke, de ha már kockázati tényezőt, bármilyen egyet is felsorolunk, akkor 1,8-ig legalább le kell vinni, vagy 1,8 alá, és hogyha valakinek túlságosan sokat kockázati tényezője, akkor 1,4 millimol per liter alá kellene leszorítanunk. Tehát az, hogy most az összkoleszterin 5,2 az egy dolog, csak nem tudjuk, hogy miből mennyi a többi.
Jó, és akkor van egy másik vérzsírféleség, ami a gyors zsírfelszívódást mutatja. Ez a triglicerid érték, ennek a normál értéke akkor jó, hogyha 1,7 millimol per liter alatt van. Ha 2,3 millimol per literig emelkedik, akkor azt mondjuk, hogy az érrelmesszesedésnek a kockázata az nagyobb, hogyha 2,3 fölött van az értéke, akkor már igen nagy az érrelmesszesedés kockázata. Tehát nagyon meg tudtuk mondani azt is, hogy ki mit evett, hogy gépet be is kell állítani, úgyhogy étkezés előtt vagy étkezés után történt ugye a mérés, mert ez annyira gyors felszívódású anyagot jelent a vérben, és bizony azt is meg tudtuk mondani, hogy ki evett hurkát, ki evett kolbászt, ki evett töpörtyűs pokácsát, tehát ez nagyon szépen látszott. Na, akkor nézzük egyenként az eredményeket. Nőknél 3 főnél találtunk magasabb értéket, az egyik főnél 3,5, a másiknál 4,6, a harmadiknál 5,3 millimol per liter volt, tehát rendkívül magas, mindegyik a nagyon nagy kockázatba tartozó triglicerid szintméréssel. Tehát őnáluk kiderült, hogy töpörtyűs pogácsát tettek közvetlenül előtte, nem keveset. Ugye sütötték is, meg kóstolták is, és hát ez jól megdobta a triglicerid szintjüket. És hát ebből a 3 főből egy hölgynek sajnos EKG eltérése is volt. Tehát ez azt jelenti, hogy ez nem ilyen ripsz-ropsz alakult ki, hanem hát itt már azért komoly egyéb tényezők is lehetnek a háttérben, tehát őneki elmondtuk azt, hogy nem csak vigyázni kell legközelebb az étkezéssel, diétával, hanem bizony fel kell keresni háziorvost és kardiológust is. A férfiaknál ettől azért sokkal rosszabb értékeket találtunk trigliceridben. Itt 6 főnél találtunk nagyon magas értéket, 2 főnél olyan, ami éppen ilyen, hát éppen meghaladja, de még 2,3 millimol per liter alatt volt, és egyéb eltéréseik nem is voltak, hát őnekik elmondtuk a diétát, az életmódváltás, stb. És 4 fő volt olyan, akinek 2,31 millimol per liter fölötti értéket találtunk, és hát volt egy, aki extrém magas 4,4-es értéket is mutatott. 2 fő volt a 4-ből olyan, akinek egyéb eltérése nem volt, csak ez a minimális kis triglicerid eltérés, itt is csak diéta, életmódváltozás, mozgás, stb. Javaslatokat adtunk, plusz, hogy házi orvost keresse fel, hát még ugye ezt azért illik kontrollálni később is. Egy főnek komoly vérnyomás eltérése is volt, és őt szakorvoshoz irányítottuk, mert ez már tényleg szakellátást és gyógyszeres kezelést is igényel, illetve az az egy fő férfi, akit mindig kiemelek, őnek olyan extrém magas értéke volt, és minden más értéke, és hatalmas nagy rizikója, hogy ott a 2 éven belüli halálozása szinte megírható előre. Tehát ez ennyire látszik. És akkor az utolsó mérési eredmény az ugye a VIBE, az EKG-nak a kiértékelése volt. Jó. Nőknél mindössze egyetlen egy főnél, akinél magasabb volt a triglicerid szint, találtunk olyant, hogy tágabb volt a QRS, de mondjuk ezt nem hiszem, inkább nem így mondom, jó, mert ez önöknek nem sokat jelent az, hogy mi. Jó, tehát ott átvezetési zavart találtunk, egy komolyabbat, amire azt mondtuk, hogy mindenképpen keresse fel a kardiológusát, és menjen vissza, mert ő kardiológus által kontrollált személy volt, illetve egy főnek volt egy olyan, amikor azt láttuk, hogy szintén volt egy kisebb átvezetési zavar, amit lehet, hogy egy más dolog okozott, de úgy gondoltuk, hogy ezért feltétlenül háziorvosi és kardiológiai ellenőrzésre szüksége lehet. Jó, tehát lehet, hogy ez csak egy átmeneti volt, tehát nem olyan nagy komoly probléma, de jelezhetett nagyobban. Férfiaknál 4-5-6 főt szűrtünk ki, mindenkinek komolyabb átvezetési zavara is volt. Ezek kombinálódtak különböző zsíreltérésekkel, aztán 3 fő olyan volt, akinek a vérnyomása is
rendetlenkedett, egy icipicit magasabb volt a szisztolés értéke. Igen. Na, és akkor most nézzük meg, hogy hogyan tudjuk csökkenteni a kockázatainkat. Jó, hogy dohányzás, magas vérnyomás, magas koleszterin, trigliceridszét, cukorbetegség, túlsúly, hogyha a BMI-t számolunk, ezt a Body Mass Indexet, akkor a 40 fölött az a vészes leginkább. Természetesen ugye azt szoktuk mondani, hogy a 20 és 25 közötti érték a jó, de itt most gyorsan ki kell említenem azt is, hogy volt nekem egy nagyon jó korrélettan professzorom, Székely Miklósnak hívják, és ő rendkívül sok kísérletet folytatott emberekkel, de leginkább patkányokkal, és azt tapasztalta, hogy azoknak a leghosszabb az átlag életkoruk, és azok bírják a legjobban az élet gyűrődéseit a betegségekkel együtt, ahol a BMI a 27-es, 28-as körül van. Tehát van miből leadni, és van tartalékod gyakorlatilag. De a WHO nem változtatott ennek ellenére, bár egyre több adat mutat arra, hogy ezt a 20-as ez nagyon alacsony, hát gondoljunk arra, hogy a Auschwitzból kijöttek ugye a sovány emberek, hirtelen elkezdték őket jól táplálni, és mind belehaltak. Tehát nem lehet ezt így csinálni, hanem föl kéne emelni úgy, hogy 22, 28, és eltolni a határokat így. Jó. Na, tehát akkor vissza itt a súlyra. Mozgásszegény életmód, fizikai aktivitás hiánya, a férfi életkor, ugye ezt mondtam, vagy a férfi nem, életkor, férfi nem, az életkor, a családi hajlam, a helytelen táplálkozás, ugye zsírosabb, folyadékszegény, zöldséggyümölcs kevés van, általában magyar ember étrendjében, itt neked jó az alma, mindenképpen, és szénhidrátban gazdag az étrend, ami elsősorban egyszerű cukrokat jelent, és nem a komplex összetett, sok energiát igénylő lebomlási folyamattal járó cukrokat. Aztán magas húgysavszint, erről sem esett szó, nem tudom, hogy húgysavmérést, azt ilyeneket tudunk-e, mert arra van készülék, azt tudom, és most a legújabb kardiális ajánlásnál egy nagyon fontos rizikófaktora az infarktusos halálozásnál a magas húgysavszint, illetve most a szívműtéteseknél is. Most van folyamatban egy olyan felmérés, egy olyan tanulmány, amit itt Egerszegen csinálnak, hogy nézik a szérum húgysavszintet ilyen szempontból. Aztán a tumoros alapbetegségek, tehát a daganatos alapbetegségek is nagy rizikófaktorok, a pszichoszociális faktorok és az alkoholfogyasztás. No, akkor ha ezek kombinálódnak, akkor természetesen nem egyenesen arányosan nő a rizikofaktoroknak, vagyis a kardiovaszkuláris halálozásnak az aránya, hanem exponenciálisan, tehát a görbe nem egyenesen megy, hanem ilyen hiperbola, ugye? Jól mondom, hiperbolikusan emelkedik, tehát négyzetesen emelkedik a halálozás gyakorisága. Na, és akkor itt a jó értékeket elmondtam mindenhol, nézzük meg, hogy kéne az életmódot változtatni. Jó, hát először is én elmesélem azt, hogy a világon, tehát a Föld, inkább úgy mondom, hogy a Földön, mert ugye a világ ült, azt még olyan nagyon nem jártok még körbe, csak a holdig. Tehát, hogy a Földön van 5 olyan helye a kontinenseknek, ahol legmagasabb a 100 évet elérteknek az aránya, és az átlag életkor is rendkívül magas. Ezeket kék zónának hívják, ez 5 helyen fordul elő, és ebből 2 Európában van. Az első helyen van Szardínia szigete, egy rendkívül gazdag olasz sziget, ugye? Tehát nem keverjük össze Korzikával, ami Franciaországhoz tartozik, jó? Tehát olasz sziget, Szardínia. A második helyen áll Okinawa, ez egy japán város, nem kicsi város, nagyváros. Aztán Kaliforniában, USA-ban Loma Linda nevezetű település. A negyedik az Közép-Amerikában van, egy nagyon szép kis országban, Costa Ricában, úgy hívják, hogy Nicoya Peninsula a területet, és az 5. az pedig Görögországban, Itaka alatt Ikária nevezetű szigetecske. Tehát rendkívül sok a 100 év fölöttieknek az aránya.
Szépen köszönöm, hogy részt vettetek, hogy meghallgattatok. Remélem, hogy hasznos információval lettetek gazdagabbak. Nem tudom ígérni, hogy mindig tudunk annyi anyagi fedezetet teremteni, hogy ezeket a szűréseket rendszeressé tegyük és fenntartsuk, de amit lehet, azt igyekszünk elkövetni az ügyben.